Sziasztok! Azt gondoltam, nézzük meg az egyedül élőknek, mi várható a következő egy hétben. Ha tartogat valami meglepetést ez az egy hetes időszak. 2 csoport, megint a gránát és a turmalin, amit választhattok, és kezdjünk is hozzá. Ha nem elég az idő, hogy eldöntsétek, akkor kérlek, állítsátok meg a videót, és akkor utána indítsátok el, de hozzá látunk. Tehát az egyedül élők számára, aki az egyes csoportot választja, nekik mit tartogat a következő egy hét? Lehet erről tudni valamit, tudhatunk-e valamit, hogy a következő hét, onnantól kezdve, hogy rátalál ez a videó, mindegy, hogy mikor történik. Lássuk. Mi vár az egyedül élőkre a következő egy hétben? Nagyon szép kezdés. A lilium, a tisztaság virága is, és a jelentése is azt jelenti, hogy egy nagyon szép, tiszta időszakot mutat. Sajnos azért nem végig, mert kijött ugye a lilium, és a kulcs, a virágcsokor, a róka és a madarak. Hát nagyon szépen indult, nagyon szép, tiszta dolgokat mutatnak a lapok. Ugyanakkor én azt gondolom, hogy ezek igazából ti vagytok. Ti vagytok ezek, akik ilyen tiszta lélekkel, tiszta szívvel próbáljátok megtalálni az életben a helyeteket, próbáljátok úgy intézni a dolgotokat, hogy az ajándékként éljétek meg a mindennapokat, de sajnos úgy tűnik nekem, hogy ezen a héten sem tudjátok elkerülni azt a helyzetet, hogy alaptalanul, igaztalanul pletykálnak rólatok hamis dolgokat, amivel hát megkeserítik az életeteket igazság szerint, és ez nem annyira kellemes lesz, úgy látom. De megkérdezzük ezt a kulcsot, hogy vajon mit jelent itt ez a kulcs, milyen megoldásról beszélne nekünk. Hát, kijött rá ugye a felhő, a kutya és a gólya, és egy átláthatatlan helyzetnek a megoldására keresnétek, vagy megoldására mutat itt ez a kulcs. Kitartóan keresitek a megoldást, és a gólyával nekem azt mondja, hogy ennek a kitartásnak tulajdonképpen meg is lesz az eredménye. És lehetséges, hogy pontosan ezzel a helyzetnek a megoldására való törekvésetekben lesznek ezek az akadályok, amit itt a róka és a madarak mutat, de rákérdezek, hogy mit keres itt a róka? Miért van itt a hamisság, a róka? Miért van itt a hamisság? Hát kijött rá ugye a gyűrű és a nap, hát persze, hát róka, a hamisság, az nem szereti az őszinte tiszta dolgokat, és mindent megtesz azért, hogy azok, akik egyébként őszinték és tiszták, azok ne tudjanak azok lenni. Megnézzük a madarakat, hogy a madarak miért van itt. A madarak, a kasza és a kereszt. Ugye a kereszt az mindig valami sorsszerű dolgot jelöl, és a kaszával együtt az nekem azt mondja most, hogy az egy
ez a pletyka, illetve amikor hozzátok ér, és ezt ti valahogy feldolgozzátok, akkor azzal egy olyan helyzetet tudtok lezárni, aminek már éppen itt volt az ideje. És így a rókával, a hamissággal együtt nekem az előbb az jött, és azért is kértem rá így a madarakra, és nem vittem tovább azt a gondolatot, mert nagyon erősen jött a rókából az előbb az irigység. Tehát, hogy és akkor itt kapcsolódik a felhőhöz is a kulcsnál, hogy szerintem ez valahogy összefüggésben van ez a valótlan pletyka azzal, hogy valamilyen irigység van a háttérben, amit lehet, hogy egyenlőre nem láttok, de kitartóak vagytok, és ennek a kitartásnak köszönhetően itt is ugye a gyűrű, az elköteleződés, tehát, hogy elhatároztátok, eldöntöttétek magatokban, hogy a végére jártok, mert ti a tisztát, a napot, a fényeset akarjátok látni, tehát a valóságot akarjátok megtudni, és ez nekem azt mutatja, hogy ebben a hétben, ha ilyen támadás ér benneteket, vagy már ért, csak még ennek a hatása alatt vagytok, akkor annak sikerül a végére járni. Ezt mutatják ennek az első csoportnak a lapok, és a gránátot megint elmondom, az a gyökércsakrának a gyógyítóköve, nagyon erőteljes, és ebbe a gyökércsakrába tartozik például a szülőkkel kapcsolatos gyermekkori sérülések, apasebek, anyasebek jó része, és ha csak a közeletekben tartjátok már, az is nagyon jó hatással van rátok. Úgyhogy javaslom, hogyha ilyen ásvány közelében jártok, 2-3 ezer forintokért, vagy ilyen nagyságrendben már lehet ilyen karkötőt venni, és ez a gránát különösen nőies problémákra is megoldást ad. A turmalin az inkább védő, az egy nagyon erős védelmi kő, de a gránát az a női léleknek, és akkor most így, ahogy mondom, ezt nektek erről jut így eszembe, és kapcsolódik is ezekhez a lapokhoz tulajdonképpen. Tehát a női sérüléseknek, a női lélek sérelmeinek a gyógyítását is nagyon erőteljesen tudja a gránát segíteni, és csinálok erről is egy videót, azt hiszem, hogy az ásványok hogyan fejtik ki a hatásukat, és milyen saját tapasztalatom és élményem van ezzel kapcsolatosan. És köszönöm akkor, hogy itt voltatok és megnéztétek, és remélem, hogy sikerül is megoldani ezt a helyzetet. És akkor nézzük a 2-es csoportot, a fekete turmalint, akik ezt a 2-es csoportot választották, őket üdvözlöm, és lássuk akkor a következő héten, mi várható a számukra a jövő héten, és akkor nektek is elmondanám, hogy a turmalin, ugye az a gyökércsakrának arra van nagyon jó gyógyító hatással, rezgését emeli, és nagyon erős védelmi kő, akár csak a füstkvarc. Én jártam úgy, hogy amikor nálam volt egy füstkvarc, és olyan helyre mentem, ahol mondjuk 4. dimenziós támadástól tartottam, és hazamentem, és utána meg volt repedve a füstkvarcom, amiért a zsebemben tartottam, direkt ezért vittem magammal. Úgyhogy ott, és a repedés az ilyenkor azt jelenti, hogy védelmű, hogy tette a dolgát a kő. Szóval azért sok mindent csinálnak ezek a kövek, nem csak szépek és díszítésre valók. De akkor megkevertem közben a lapokat, lássuk, hogy
mit tartogat a számotokra a következő egy hét? Azok számára, akik ezt a csoportot választották, mit tartogat a következő egy hét? Kijött az univerzum, a korongok lovagja, a kardok királynője, az erő, mint botok 9-ese, és az egyensúlyozás a nagy arkánumok közül a 8-as. Ami ugye ott az erőt jelenti, nagyon érdekes így, illetve a másikban pedig a igazságszolgáltatás, tehát a régi taró szerint az igazságszolgáltatás, aztán az újabbakon már a 8-asként az erő szerepel, de ha úgy nézem, akkor az erőnek itt duplán van jelentősége ebben a hétben. Ha viszont igazságszolgáltatásként nézem, már pedig itt az egyensúlyozás inkább arra utal, akkor pedig isteni igazságszolgáltatásra vonatkozik, mert úgy indul, hogy az univerzummal a lezárást jelenti tulajdonképpen. Jelenti azt is, hogy egy karmikus körnek a végére értél, és az lezáródik. Jelenti azt is, hogy ideje lenne már lezárni, ha még nem sikerült lezárnod, és érkezik hozzá egy korongok lovagja. Egy olyan lovag, aki nagyon stabil, nagyon kitartó. Bocsánat, hogy elhallgattam, de úgy jött a közben az információ, hogy a korongok lovagja akkor fog jönni, ha te lezártad. Addig, ameddig te még nem vagy képes lezárni, addig nem fog jönni. Ez jött így közbe, és azért hallgattam el. És akkor, ha ő jön, akkor viszont te, mint egyedülálló, aki már gyanítom néhány szívfájdalmon túl vagy, és már nehezen engeded meg magadnak az érzéseket, illetve óvatos vagy ezekkel az érzésekkel kapcsolatban, akkor ez a kardok királynője minőséged az ésszel okosan úgy intézem a dolgokat, hogy az jó legyen, és ehhez erőt is kapsz. Sőt, az igazságszolgáltatással egyfajta isteni univerzumi támogatást is. Milyen érdekes, hogy az elején is és a végén is a világegyetemnek, a mindenségnek alapja van, mint egy keretbe zárja ezt az egészet. Tehát tulajdonképpen ez azt jelenti nekem most, hogy mindegy, hogy belül mit csinálsz, előbb-utóbb ennek meg kell történnie. És ha segítesz magadon, és erőt veszel magadon, és ezt a védekezési hajlamodat, azt kifogásaidat, most ez is jön hozzá, hogy kifogásokat is emelsz időnként azzal kapcsolatosan, hogy mit, miért és miért ne csináljál, akkor hamarabb megélheted ezt a korongok lovagjának a beérkezését, és megkérdezzük itt, hogy kapunk-e valami plusz információt az univerzum lapjára. Tehát ez a lezárás mire vonatkozik, mert ugye nagyon szépen hangzik állandóan, hogy mondjuk, hogy karmikusan le kell zárni, meg ezt-azt csinálni, de mit? Legalábbis nekem mindig ez a kérdés, hogy de mit kell csinálnom, mit kellene ebből tudnom, és most erre szeretnék rákérdezni, hogy itt az univerzummal milyen jellegű ez a karmikus kör, mi az, amit le kellene zárni, vagy lezárt már, aki nézi ezt, tehát mit tudhatunk meg erről konkrétan, valami konkrétumot szeretnék. Hoppá!
kijött rá elsőre a szeretők, és a kelyhek 4-es, mint fényűzés, és még egyet fogok írni. Ez pedig a kardok lovagja. Döntést. Egy olyan szituációban lehetsz, ahol egy kardok lovagjával, egy ilyen hebrencs lovaggal kapcsolatosan nem jutottál dűlőre. Örültél is a jelenlétének, és ugyanakkor pedig el is utasítottad. És nekem most így a szeretők lapjával az jön, hogy jó lenne már, ha ebben döntenél. Mert a kardok lovagja ugye jön-megy lovag, és nekem itt most valahogy így összefügg az egyensúlyozással is, és a kelyhek 4-ese, az az unalom lapja, ami mindegy is én nekem, hogy most mi történik, de azt mondja itt a szeretők lapja az univerzummal együtt, hogy már nem játszhatod ezt tovább, valami más kellene csinálnod, valami más megoldást kellene tenned. Most lássuk akkor még az erőre, mi jön az erőre. Milyen információt kaphatunk még itt az erő, mi kellene erőt venni, vagy milyen védekezést kellene abba hagyni az erővel. A kelyhek királynője. Ó, igen, és még egyet kérek, egyet. Az pedig a botokásza. Nagyon passzolnak együtt, és nekem ez most azt mondja, hogy ami ellen már ne védekezzél, légy szíves, az az érzések. Nyisd ki, tárd ki a szíved, tárd ki a lelked, add meg magad ennek, hogy érzel. Add meg magad annak, hogy van benned érzés, és ne félj megnyitni magadat. És így a szeretőkkel és az unalom lapjával ez nagyon is összhangban van, mert hogy ott azért viselkedtél ilyen néha elutasítóan, néha megengedően, mert pontosan ez az, hogy kardok királynője státuszban voltál, vagy még mindig, és itt azt mondja ugye az erőlapja, a botok 9-es, hogy légy szíves, vedd elő a kelyhek királynője énedet, és mutasd meg a világnak, hogy te egy kelyhek királynője is vagy. Attól, hogy racionális vagy, attól, hogy nagyon igazságos is vagy, nagyon észszerű is vagy, nagyon tudod azt összerakni, hogy mit, mikor és hogyan, tehát nagyon tervszerű is vagy, emellett egy nagyon érzékeny ember vagy. És a szeretőkkel itt most azt érzem, hogy tedd le a voksodat emellé. És hogy mi jön itt a héten, ez jön, ehhez kapsz erőt, ehhez kapsz támogatást, égi támogatást, hogy ezt a döntést meghozd végre magadban, és merj beleállni az érzéseidbe. És ha ezt meg tudod tenni, akkor tudod lezárni ezt a karmakört az univerzum lapjával, és utána tud hozzád beérkezni a korongok lovagja, aki egy nagyon stabil, lassan érkezik, komótosan, mert ő is felkészül, tehát nem egy hebrencs lovag, aki, mint a kardok lovagja, hogy jön meg megy, hanem ha ő ideér, akkor ő már itt is fog maradni. És ha ügyesen csinálod, akkor mire ideér, akkor korongok királya lesz belőle, aki meg aztán végképp uralja a környezetét, magát, a világát, és nagyon nagy stabilitást ad mindenkinek, aki körülötte van. Köszönöm szépen, ha itt vagy, megnézed,
és köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és azt is köszönöm, ha megírod, és megosztod mondjuk ezt a kirakást, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!